Na sziasztok, én Skullhead Pro Presence vagyunk, és itt lennék a Legendary MC Skype PvP szerverén. És az egyes szerverén, itt van velem Dani. Sziasztok! És ja, beszélgettünk közben, meg én közben játszok, úgyhogy ennyi. Hát ennek a gyuszaudának ennek vége lesz. Még belopta a főt, nem? Nem, én nyúltam meg, igen. Én nyúltam meg, de az egy kicsit csalagó volt, ez konkrét, nem? Ja. Úgy, az ilyenek inkább még nem úgy vannak le. Kérdezd meg tőlük. Kérdezd meg tőlük. Tőle inkább. Igen, tőlük, mert többen vannak. Mobóra is. Eladó MMC és Félisten Kari, kétségos skin írt az írjon ember. Dick, kétségos skin írt, hát van úgy 20 darab cségos skin, de ez amúgy átverés biztos. Nincsen szövítik, mutatj itt nekem a szövit. Inaka, tika, inaka, taka. Hát de menjünk oda, mert többen vannak. Eladó. Eladó a szívem most 500-ért. Azt se tud ütni, mi? Mi faszom megküt van, hát 6 méter előtt. Az ilyeneket nem bannolják. Van itt egyáltalán adni? De hogy van? Gyébe feljön egyszer egy figyelj. Ne. És lenne egy jó ilyen. Ne, figyelj. Szaró vicc. Na mindegy, nem baj az. Figyeld ezt, figyeld. Ne. Nem tudom megütni, geci. Ne. Azt még beszarok. Csak koptatnak lefele. Hogy már innen, hát nem igaz, te fül nem érted meg, hogy meg tudlak ülni, de ez jön idefele. Te is gyere, itt akar. Leesít. Nem baj, a kiló is ide jön. Gyorsan be kéne írnom, hogy PvP. Ugye van a 20-ban benne vagyok, és hon vagyok? Itt vagyok, 1065. Ó, annyi ölésed van? Aha. A múltkor még nem 400 volt. Ez múltkor volt. Azóta kétszer voltam meg. Egyszer, amikor live voltam. Meg egyszer most. Még egyszer most. De minek lökted le? Ki engedte meg itt neked egyáltalán? Mr. Schmitz. Auschwitz. Ja, meg ez ilyen hűlős videó lesz, úgyhogy... Ja. Meg hát egy kis lakos videó, de hát ez belefér, nem? De... Ja, az a... Oreo Roland. Na, ott ilyen szarokat adni, bazd meg. Laggos kicsit a szerú. Mit csináljuk most oda? Ez van. Van ez így. Ahol ennyi sok ember fellép erre a szerverre, balátod. Te meg hova érni most? Nagy meg innen a helyed. Azzal ma néztek amúgy, hogy megelőztek engem. Gyorsaság 3 perc. Gyorsaság 2. Ez csak sima gyorsaság. Ez kell a bajnak. De már nem vettem egyet. De nem tudom kit akart ütni, hogy mit. Puffancs. Itt amúgy már megnéztem, minden vettem ki a csillagot. Ez mennyi gyakran spawn alatt? Fél óránként. Minden csesz fél óránként. Mondom én, geci. Ne, hátra skardoljon, ne figyelj. Ne. De geci, ilyen hökköröket. Ne. Jó, menj a faszomba. Ne, figyeld, geci, ezt az aranyalmát, ember is. Szevasz. Kírom neki, jó. Jó, a hack.
Az. Itt. És. Ott. Közben. Eszed az OP-t és ütsz. Csak tudja, hogy mire céloztam, nem? Hát de láttad te is, nem? Ja. Eszed az OP-t és közbe üthet. Már nem is ír semmit. Ez most épp olyan, mintha én mondjuk így eszem az almát, eszem, az közben még üt. Na az hogy? Eszem, csak ha eszem egyszer, akkor ütni nem tudok vele. Hiába nyomom mind a két gombot. Mindegy. Ilyen az jó lenne úgy az a Legend rendszer, csak ilyenek miatt nem jó. Itt 10 emberből 8 hacker. Nem 8, de minimum 5. Hát kb. És még másra mondják amúgy, hogy hacker, nem mindegy. Jó, a piacja, megnézem, mennyi? 6 perce megy, na még akkor még 9 perc kb. Gyorsan veszek itt erőport, 4 darabot. Még egyet. Ja, és így kimegyük és űzzük. De nem baj, bebizonyosult, hogy vannak is hackerek. Egyszerre kettő. Vigyázz, mert szerintem lökős karz lesz. Velem van. Ja. Meg is köszönöm. Ez már megint ki akarom úgy rám jönni, de mindegy. Ki ez? Hol? Figyelj, ez megint jutni fog. Hát azt nem... Azt engem nem érdekel. Figyelj. Láttad? Figyelj! Most igen, nem az van rajta, de... Megkérdem tőle, hogy akar. Nem tudom. És ha 3 ember megmondja, hogy azt mondja, hogy igen, akkor... Az igen, 3 ember. Ez már valaki. Hát most... Na. Hírja, ciao, hogy nem. Te nem vagyok gond. Ne livój. Ne lájvój. Nem. Ne lájvój, nem. Na mindegy, Pala, hát te amúgy is fent vagy amúgy. Felvettelek videóra, úgyhogy mindegy. Majd holnap délelőtt. Én is el akarok kezdeni, és nem tudom hova menti a videókat az OB is. Hát ez érdekes, hogyha már itt elakad. Eléggé érdekes, de hát segítek. Te kecine? Hát meg se tudom mit, ne fasz, ne laud. Most mindjárt valaki átbecsett. Ja, mama, menjetek már innen, már együtt vagytok. Leesett magától, nagyon ügyes vagy. Persze, gyere, segítek. Repülj inkább. Ricsi bicsi. Ez mit akart ezt felvenni? Nem bán a cuccot, hurrikóban nem adtalak. De sok endőrből kéne amúgy, mert tudod, mindig mennek el fel az emberek. Egyik. Most ott is vannak. Ott ki van? Valami izé van ott. Kinek X az velem van, ha jól tudom. Az is velem van. Akkor gyorsan menjünk át vissza oda. Gyerekek. Ez Balaton Islandon. Önöt szereteket, veletek a hajtom. Még meg is ütött halála előtt. Ja.
És hogyha erre a videóra összegyűlik a 15 like, hát legyen 20 like, összegyűlik, akkor elkezdek egy survival race-t. Egyedül. Dani, addigra megbeszéljük a mikrofon. Nem tudom. Vegyél már te is egyet. Ez csógó vagyok. 4000 forintból ki tudtál ki. Mit akartál te fasznyalak? Volt nála aranyalva, nem? Amúgy. Ez azok a cuccok, amik ott voltak, csak felvettem. Mennyi Basi, ez az. Szia Basi, te is fel akartad venni a cuccot, de bocsánat, megelőztelek. Bocsánat, ja, hát nyugi, mert van mindjárt megelőzlek vissza, úgyhogy nyugi. Ha már csak azért felmennék a szerverre, hogy a kezed által meghalja. Ja, Hát, ez több killed legyen. gyere. Egy kill. Double kill. Jobb faszom van itt. Itt ahogy. Felt. Jó, még Na, tugulj már, inkább tögélj már, meg tugulj már, nem tudom, mindegy. ott az e-mail nem veszed föl. Én nem hagytad ott. Simán nem fog felvenni. Ne. Milyen így kéne? Ez véletlenül jöttem meg már, hogy beállnom. Nem baj. Ma megnézem, hogy mennyivel tart előre. És ott 20. Ha nem sokat kell jönnöm. Mennyi ölésed van? 1086 és ő neki 1111. Hát fél. Annyit tőlem. Szivattál vagy csak reflex? Reflex. Akkor szóval nem. Aha. Nem. Ó. Hogy hívják? Kur. Ki. Azt hittem. Hogy hívják? Ruki. Tukiri. De már mi van itt? Nézzék, találkozom, menjetek már buliba. Nem jönnek ide, mert itt vagytok. Az ki? Lehessen geci magát. Ez véletlen volt. Ez te nem vagy velem. Alig vannak ilyen gyerekek. Na de gyerekek, szerintem ha azt kijön, azt még megölöm, de nézd, kilépett, na mindegy. Ennyi lett volna gyerekek ez a videó, hogyha tetszett nektek, nyomjatok rá egy like-ot, és ahogy mondtam a videóban, ha összegyűlik a 20 like, akkor Survivor Race fogok csinálni, tovább menj már innen. Survivor Race fogok csinálni, egyedül, ja, én Bakad vagy School Pro Presence voltam, itt volt velem Dani. Sziasztok!